Давайте навчимося говорити про відвідування тренажерного залу. Akarsz edzőterembe menni? Хочеш піти в спортзал? Akarsz edzőterembe menni? Mikor induljunk? О котрій годині нам йти? Mikor induljunk? Össze kell csomagolnom a tornazsákomat. Мені потрібно спакувати спортивну сумку. Össze kell csomagolnom a tornazsákomat. Ne felejtsd el a kulacsodat. Не забудьте свою пляшку води. Ne felejtsd el a kulacsodat. Van tagságod? У вас є членство? Van tagságod? Hol vannak a szekrények? Де шафки? Hol vannak a szekrények? Mi a kód? Який код? Mi a kód? Először melegítsünk be. Давайте спочатку розігріємось. Először melegítsünk be. Melyik gépet szeretnéd? Яку машину ви хочете? Melyik gépet szeretnéd? A kardióval kezdem. Почну з кардіо. A kardióval kezdem. Ma lábnapot csinálok. Сьогодні я роблю день ніг. Ma lábnapot csinálok. Hány ismétlés? Скільки повторень? Hány ismétlés? 10 ismétlés. 3 sorozat. 10 повторень, 3 підходи. 10 ismétlés. 3 sorozat. Észrevesz engem? Ви можете помітити мене? Észrevesz engem? Ez nehéz. Це важко. Ez nehéz. Olyan fáradt vagyok. Я так втомився. Olyan fáradt vagyok. Még egy szett. Ще один набір. Még egy szett. Égnek az izmaim. Мої м'язи горять. Égnek az izmaim. Szükségem van egy kis szünetre. Мені потрібна перерва. Szükségem van egy kis szünetre. Remekül csinálod. У вас все чудово. Remekül csinálod. Most nyújtózkodjunk. Давайте зараз потягнемося. Most nyújtózkodjunk. Olyan jól érzem magam. Мені так добре? Olyan jól érzem magam. Kimerültem. Я виснажений. Kimerültem. Holnap ugyanekkor. Завтра в той же час. Holnap ugyanekkor. Jó edzést. Гарного тренування. Jó edzést. А тепер тренуймося. Повторюй за мною. Ваша черга. Скажіть, ти хочеш піти в спортзал? Akarsz edzőterembe menni? Akarsz edzőterembe menni? Ваша черга. Скажи, не забудь пляшку води. Ne felejtsd el a kulacsodat. Ne felejtsd el a kulacsodat. Ваша черга. Скажи, ти мене помітив? Észrevesz engem? Észrevesz engem? Ваша черга. Скажи, мої м'язи горять. Égnek az izmaim. Égnek az izmaim. Ваша черга. Скажи, гарного тренування. Jó edzést. Jó edzést. Чудова робота! Ви готові поговорити про спортзал? Перегляньте